Ott tartottam, hogy fel kell szedni ezeket a zöld golyókat. A többi most, amit csinálni kell, mellékes. Menjünk be ebbe bemegyek ebbe a helyiségbe. És itt 2 golyó volt, de hát ez most sajnos eltűnt. Viszont van itt egy ajtó, amin egy számkombináció van. Ide be kéne írni a számot. Na de mit? Ugyanis ha ide jövök az ajtóhoz, az nem nyílik ki. Egy labdát föl tudok venni. El tudok venni még egyet. Most zenét nem akarok. De sötét van, itt mondjuk felkapcsolom a lámpát. Világosabb lett, és a zöld fény itt valamitre világít, ami eddig nem volt itt. Nézzük meg a dokumentumot. A titkos kód 545. Q-val tudok kilépni belőle. Megvan a titkos kódom, ide jövök, beírom, az úgy van, hogy 5, Q-val lépek tovább, 4, Q, be tudom írni az Z-vel is, és nyomok egy X-et, és kinyílt az ajtó. És föl tudom venni a következő bogyót. Na de hogy is történik ez? Van itt nekem egy ilyenem, aminek a viselkedése a kód kapcsoló. Itt be tudom írni a kódot, hogy milyen szám legyen, hol helyezkedjen el, van írva a szöveg, hogy mivel kell használni, hogyha nem jó kódot írok be, akkor hibát jelez, akkor hogyha beírtam ez, státusz, hogy zárva van a ajtó, és én kinyitom, ide pedig a hangok. Az, hogy milyen hangot kell odaírni, az itt található meg a leírásba. Itt van a dokumentumom. Ez a dokumentum, ezt fogja megjeleníteni nekem, de mivel, hogy be van kattintva az, hogy ne jelenjen meg az elején, ezért csak a kapcsoló hívására jelenik meg. És most nézzünk egy kis vizuális logikát. Kicsit bonyolultnak tűnik így hirtelen, de nem kell megijedni tőle, mert ugyanis ez a kapcsoló össze van kötve ezzel a lámpával, ez a kapcsoló ugyanazzal a lámpával, tehát mind a 2 kapcsoló kapcsolja föl is, meg le is. Ez a kapcsoló össze van kötve a dokumentummal, ez a kapcsoló is össze van kötve a dokumentummal, tehát mind a 2 aktiválja az objektumot. Ez is. Viszont ez a kapcsoló a zöld lámpával is össze van kötve, ez föl tudja kapcsolni a zöld lámpát, és ez is fel tudja kapcsolni a zöld lámpát, és még ugye össze van kötve az ajtó a kódkapcsolóval. Így néz ki. És erre a lámpára is az van bejelölve, hogy alapból kikapcsolt állapotban legyen. Igazándiból ilyen egyszerű.